Múlt hónapban a hip-hop világát ismét felrázta Eminem, ugyanis január 16-án közel 30 dal szivárgott ki tőle, és ezek mind más-más időszakban készültek. Ebben a videóban pedig meg fogjuk nézni őket hasonlóan a Death of Slim Shady album elemzős videómhoz. Tartsatok velem! Aki látta a Legendák sorozatom Eminemről szóló részeit, az tudja, hogy Emnél előfordult már párszor, hogy egy-egy album dalai idő előtt kiszivárogtak. Ezekkel a szivárgásokkal pedig M többször is harcba szállt, ugyanis még a megjelenések előtt új dalokat írt és vett fel, hogy némi újdonsággal is tudjon szolgálni a megjelenések napján. De az album szivárgásokon kívül még 2011-ben volt egy hasonló nagy leak, annyi különbséggel, hogy akkor nem ilyen rövid idő alatt kerültek ki a világhálóra. Most viszont néhány napon belül nem kevesebb, mint 27 dal szivárgott ki. Ráadásul ezek a dalok 2 évtizednyi időszakot ölelnek fel, és olyan nagy közreműködésekről is szó van, mint Dr. Dre, 50 Cent, Nate Dogg, de például Anderson .Paak is. A dalok már gyűjtőnevet is kaptak, és Straight from the Lab Free címen váltak ismerté. Viszont ebben a videóban leginkább csak azokról fogok beszélni, amik teljesen újnak számítanak, nem pedig azokról, amik már egy kiadott dal demo verziói. De nézzük is az elsőt. Első. Marshall Powers. Egy évekkel ezelőtti Sway-nek adott interjúban Eminem megemlített egy dalt a 2018-as Kamikaze albumról, aminek a szövegével saját bevallása szerint túl messzire ment. Na ez volt a Marshall Powers. És ezen kívül ennek a dalnak egy részlete már tavaly 2024. októberében kikerült, viszont teljesen csak januárban, a többihez hasonlóan. A dal Dr. Dre producerálta, a stílusa pedig hasonlít egyéb korai Slim Shady dalokhoz, amire maga M is utal a közjátékban. Mindössze alig 2 perces, de a koncepciója miatt simán beférne a Death of Slim Shady album dalai közé. Ez ugyanis egy szintén ellentmondásos szöveg Eminem és Slim Shady kapcsolatára nézve. Megemlíti, hogy olyan, mintha 2 ütem szólna egyszerre a fejében, de azzal is példálózik, hogy olyan, mintha 2 csaj kötélhúzásban versenyezne a szerelemért. Utal rá, hogy mindkettő ényét ugyanúgy szereti, majd megemlíti, hogy egyesek leszarozzák, amiért már nem a régi. Ezután Van a B-nek nevezi Slim Shadyt, azaz olyas valakinek, aki ez esetben Tupacra akar hasonlítani. Majd elreppeli azt is, hogy hogyan erőszakolná meg a régi ényét, amiért az folyton keménykedett. Kritizálja az újatlan kesztyűket, amiket akkoriban hordott, és kijelenti, hogy mindig is utálta azt az ényét. Második. Love Drunk. A következő szám a Love Drunk, ami még a 2009-es Relapse album produkciós időszakában készült. Ha emlékeztek, a harmadik Legendák Eminem részben már említettem, hogy a Relapse-nek eredetileg lett volna egy második része, pusztán azért, mert túl sok dal készült hozzá, de végül az egész lemezt elvetették. Na, a Love Drunk pontosan ebből a korszakból származik, ami a stílusán egyértelműen hallatszik is. A dal, ahogy a címe is mutatja, problémás szerelmi szálakról szól. Az első verszakot a leszbikus párnak Ellen DeGeneresnek és feleségének Portia de Rossinak címezte, de annak idején őket már a We Made You-ban is kikezdte. A második verszak pedig az egykori Playmate lányról, Kendra Wilkinsonról, aki korábban már feltűnt a 2006-os Smack That klipben. Kendra és Eminem között ugyanis rövid ideig volt egy kis feszültség, amiért M a Smack That klip forgatása közben leöntötte őt egy üveg vízzel. M ezért egyébként később bocsánatot kért. A harmadik verszak célpontja pedig nem más, mint Rihanna, de mellette megemlíti ex-barátját Chris Brandt is a kapcsolatok alatti bántalmazást illetően. Ez a verszak egyébként eléggé durvára sikeredett különféle szexuális utalásokkal. Harmadik. I'm Twisted Freestyle. A harmadik szám egy freestyle, amit 2017-ben rögzítettek. Az érdekessége pedig az, hogy néhány részletét később felhasználták a 2018-as Kamikaze album Fall című dalához. Ebben lényegében Eminem elmondja, hogy milyen brutálisak a szövegei és hogy ő egy cápa a szócsatákban. Ezen kívül beszél a nyomorból való feltöréséről, miközben amolyan Slim Shady-sen szórja a rímeket. Negyedik. Sociopath. Negyedik a Sociopath 50 Cent-tel, ami egy újabb hátrahagyott dal a Relapse korszakból, és a hangzása ezt egyértelműen alá is támasztja. A dalban szó esik a transznemű Caitlyn Jenner, azaz születési nevén William Bruce Jennerről, de újra előkerül Rihanna viharos múltja is. A szöveg pedig ismét eléggé provokatív és durva, hogy a Slim Shady-től már megszokhattuk, viszont a vendégszereplő 50 Cent-től nem. A dal külön érdekessége pedig, hogy Eminem néhány sora és 50 Cent egész verzie később bekerült a 2022-es Is This Love 9 című közös dalukba. Ötödik. I'm Sorry. A következő az I'm Sorry, amit a 2010-es Recovery albumhoz rögzítettek, és eredetileg ez lett volna az albumvezető kislemeze. Viszont a felhasznált minta szerzői jogai körül problémák adottak, így teljesen le kellett mondaniuk a dalról. Hát így lett végül a gigasláger Not Afraid az albumvezető kislemeze. Ez a dal egyébként egy nagyon érzelmes szerelmi viszályt ír le, amiben Eminem elmondja, hogy nem kapott soha pozitív visszajelzést, és hogy alsóbbrendűnek érzi magát a kapcsolatban. Majd közli, ha elmegy, már nincs visszaút. Én személy szerint nem tudom, hogy kinek szól a dal, de ha esetleg ti tudjátok, nyugodtan írjátok meg kommentben. Én csak egy emberre tudok gondolni, M ex-feleségére, Kimre, de ki tudja. Hatodik. Follow Me.
Ennek a dalnak a felvételéről nincsenek konkrét infók, de egyesek szerint 2005 és 2007 között készült. A dal egy az egyben egy groupiról, azaz egy megszállott női rajongóról szól, aki minden koncerten ott van, minden dalt kívülről fúj, és szinte mindig követi Eminemék turnébuszát. Ez a rajongó szinte mindenre képes, pusztán csak azért, hogy a közelükben lehessen, és ebbe beletartozik az is, hogy képes bármelyikükkel lefeküdni a csapatból. 7. Key to My Room. 7. a Key to My Room, ami a harmadik a Relapse korszakból, így tehát ezt is 2009-ben rögzítették. Ebben a dalban nem hozza a szokásos formáját, és Grotex sötét humorral operál. Előkerülnek a drogok, különböző szexuális helyzetek túlzó hasonlatokkal és szójátékokkal. A témája miatt pedig egyértelműen a horrorkora alműfajt erősíti, és a beaten igencsak érződik Dr. Dre jelenléte, pont úgy, ahogy a Relapse hangzásvilága is. Ehhez pedig még hozzájön Eminem akkori beteges humora. 8. Trade-off. A Trade-off eredetileg az Eminem által pártfogolt Slaughterhouse csapat második 2014-re tervezett nagylemezére, a Glasshouse-ra készült, de ez a lemez végül sosem jelent meg. A track amolyan igazi csapatcucc, és lényegében csak a rímek pufogtatásáról szól. Tele van szóviccekkel, szlengekkel és kulturális utalásokkal, miközben egymást próbálják felülmúlni, és mindenki próbálja a legjobbat kihozni magából. A végére pedig Eminem teljesen elszabadul, és ott hagyják a többiek. 9. Jump Out. Ennek a dalnak az érdekessége az, hogy eredetileg Dr. Dre 2002-ben bejelentett, végül soha ki nem adott albumához, a Detoxhoz készült, mint referenciadal. Tehát ez határozottan egy Dre dal, aminek Eminem megírta a szövegét és felreppelte, hogy később ez alapján rögzítse majd Dre. A felvétel 2006-ban készült, és annak idején az ex-D12 tag és Eminem állandó segédproducere Mr. Porter fel is töltött az internetre egy korai verziót belőle. A témáját tekintve egy önbizalommal teli dal, ami lényegében Dre visszatéréséről szól, és arról, hogy ha elszarodnak a dolgok, nem szabad megállni, hanem egyszerűen csak tovább kell menni. 10. Ritz. A következő dal a Ritz, ami állítólag a Marshall Mathers LP 2 albumra készült még 2012-ben vagy 2013-ban. Ebben a dalban Eminem egyszerűen a szokásos Grotex humorával tesz popkulturális utalásokat, miközben reflektál a saját helyzetére a hip-hopban. 11. Sexual Healing. 11. a Sexual Healing, ami a már említett 50 Cent-tel közös Is This Love 9 korábbi verziója. Ebből a trackből két verzió szivárgott ki, és az egyikben Dr. Dre vezeti fel a dalt. A másik pedig egy még korábbi verzió, amiben Eminem rappeli ugyanazt referenciaként Dre-nek. Plusz érdekessége viszont az, hogy egyikben sincs benne 50 Cent a végleges verzióval ellentétben. 12. Freak. Ez a dal egyesek szerint az Eminem által producerált 2017-es Body című battle rap vígjátékhoz készült, mivel abban az évben pletykáltak egy dalról, amit Anderson .Paak és Eminem közösen rögzítettek, de mégsem került fel M Revival albumára. 2018-ban pedig maga Anderson is megerősítette ezt a pletykát, miszerint létezik egy dal, amiben ő, Eminem és Westside Boogie szerepelnek. A track egyébként funky stílusban készült, de a szövegvilága kellően provokatív, szexuálisan túlfűtött, bulizós és laza is egyben. 13. Antichrist. 13. az Antichrist, és igen, ez az, ami végül a Death of Slim Shady albumon kötött ki. De a meglepő igazán csak az, hogy ezt a dalt eredetileg 19 évvel ezelőtt, azaz 2005-ben készítették, és ez a verzió erősen Michael Jackson célozta. További érdekessége pedig, hogy az első verszak felét a Renaissance-hoz, azaz a Death of Slim Shady nyitódalához használták fel, tehát több ízben is kötődik Eminem utolsó albumához. 14. Smack You. Utoljára hagytam a Smack You-t, ami szerintem a legérdekesebb dal mindközül, és talán ez borzolta fel a legjobban a kedélyeket is. Ez a dal ugyanis egy kemény és kivételesen agresszív disszám, amit M az ex-Death Row vezérnek, Suge Knight-nak írt, de közben oda-oda szól a keleti parti Ja-Rule-nak is. A szám Tupac Bomb First című dalának mintájával indul, és gyakorlatilag Suge Knight-ot vádolja meg Tupac és Notorious B.I.G. megölésével. Ez pedig azért érdekes, mert későbben már P. Diddyt nevezte meg felelősnek. Viszont ez lehet is az egyik oka annak, hogy végül nem került nyilvánosságra. De az is lehet, hogy túl kockázatos lett volna, mivel tudjuk, hogy Suge Knight kemény figura, és abban az időben nagyon sokan féltek tőle. Az pedig köztudott, hogy Eminem legnagyobb példaképe a hip-hopban Tupac, és ebben a dalban meg is mutatta haragját a feltételezett gyilkosával szemben. De külön érdekesség még, hogy a felvezetőben Tupac elnyújtott flowját utánozza, ezzel is tisztelegve előtte. Suge mellett pedig Ja-Rule-nak is intéz néhány sort, amiért M családját is belevette a kettejük beefjébe. A dal egyébként már közel 20 éves, de még mindig nagyon hatásos. Sugon és Ja-Rule-on kívül egyébként beszél még a zeneiparon belüli kizsákmányolásról is, amihez tökéletes példa Suge Knight.
Ezeken a dalokon kívül egyébként még kiszivárogtak olyanok is, amik már megjelent számok korábbi verziói. Ilyen például az Antichrist vagy a Death of Slim Shady album elemző videómban már említett Christopher Reeves is, ami a Brand New Dance eredeti verziója. De ott van még a Back and Forth, ami a Discombobulated elődje, vagy a My Darling és a Careful What You Wish For a Relapse albumról, vagy például a Survival korábbi verziója és a This Is. Ezeknek a daloknak egy része egyébként jogi problémák, azaz tisztázatlan zenei minták miatt kerültek törlésre. De akad olyan is köztük, amiket végül nem ítéltek méltónak egy-egy albumra, vagy simán csak túl durvának tartották őket. Emellett pedig vannak olyanok is, amik pusztán csak próbálkozások voltak. Bár Eminem hivatalosan még nem szólalt meg az ügy kapcsán, de a hozzá közel álló személyek közül már többen is. Dennis Dennehy, azaz M szóvivője például azt nyilatkozta, hogy ezek a dalok demók, kísérletek és olyan ötletek, amelyek már nem relevánsak, így nem is akarták őket soha kiadni. Az Aftermath egyik producere Fred Wreck pedig azóta közzétett egy X-posztot, amiben konkrétan az utca törvényével fenyegette meg a felelőst. Az ő kiléte azonban továbbra is ismeretlen. Eminem és csapata viszont mindent megtesz annak érdekében, hogy megtalálják. A szivárgásokkal kapcsolatban Eminem egyébként már a 2011-es Bad Meets Evil Take From Me dalban rappelt pár sort, amiben lényegében ezt mondta. Dühös vagyok, mert megszakadok, hogy átadjam nektek a művészetem, ti meg ellopjátok a gondolataimat. Ez számomra olyan, mintha egy tüskét döfnétek a szívembe. Talán nem is gondoljátok nagy ügynek, ha loptok tőlem, de nekem a zene az életem. Köszönöm a figyelmet. Tudom, egy kicsit elkéstem a témával, de az élet viszontagságai valahogy mindig közbeszólnak. Ettől függetlenül azért remélem érdekesnek találtátok. Ha igen, tudod, mit kell tenned, de ha nem, arra is van opció. Legyen szép napotok, sziasztok!